Sziasztok, ez itt a Funny Game Studio, Peti vagyok. Én meg Patrik. Most lesz a folytatása a Puzzle Farternek, azaz a fingós kirakósnak, csak most a második pályára megyünk. A demo levet nem próbáljuk ki, azon csak 5 pálya van. Kezdjük hát. Ez 10 csinálsz, te 10 én. Nem kell újra... Menj a maximum! De nem kell újra mutatni, már látták, ha nézik az első. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nem mindegy. Megvők azt a pirányátot. És lement az életet, gratulálok. Nem baj az. Más sosem tudok sikerülni. Az kemény, fölment ahhoz, hogy lemenjen. Ennyi van balfa. Jó van, na. De hát hogy kezdted ezen tovább jutni? Dupla fink! Ez hülye! Ez a játék, ez kész! Ezt a szerkesztők, ezek nagyon pihentek voltak. Szerintem unatkoztak a szerkesztők, valami tuti. Érted, valami tuti? Ezt nem hozd el. Bázd meg, mondom, hogy ne hozd el. Na kezdjük újra. Most tényleg? De várjál még egyszer én, várjál. De ez nehéz az a pályácska. Ja. Most csinálsz 3 pályát, már túl vitted 10-nél szerintem. Nem, 6-nál tartok. 6. Akkor 7. Ez tényleg kemény ez a pálya. Minden 5 percben leveszel igazat. Jó. Ez nagy. És úgy fölment. Itt nem dupla fingal kell? Úgy. Jól indítasz, testvérem. Annyira jó volt! De nem lehet játszani, mert végig elrölgött benne magad. Hogy ne rögnék baszki, amikor ilyennel játszol. Előzőleg nem volt annyira vicces. Tudom, mert ez a második pálya. Nem áll! Jaj, majdnem belementem a madárba. Kemény vagy! Ugorj már fel arra, kibaszott kicsit. Én jövök! De várjál, még 8-nál tartunk csak. Ja, jó! Vigyázz! Ott tudom most én jövök! Hát ez nagyon izé játék. Na, takarodj! Tovább fogunk itt jutni? Nem tudom. Ebből is 5 nem van. Ez fasza. Ez drag. Nézd a mestert, hogy csinálja. Látod? A mesterek így csinálják. Nézd a mestert megint. Látod a mestert? Csak ennyire tudod. Nem tudok munkát menni. Itt nem lehet átmenni. Itt úgy nem lehet átmenni, hogy ne veszíts életet. Ő is jöttek fel.
fel a hangot, hogy fingok. De mit találtam ki? Rasta! Tudom, azért mondtam, hogy mit találtam. Rasta paszta. Na, Repülünk fel az első, most repülj! Tudod, fing! ja, az első videóban. Fing! Egészségedre barátom. Kösz. Kérlek, adásban kedves egészségedre. Megy föl! Még színe is van a fingnak ráadásul. Baszta! Megcsináltad egy lepleget! Mondom, én mester vagyok, gyerekem. Anya! Baszki! De miért? De ez a játék azért fosat, mert nem hagy minket koncentrálni. Azt mondja, Ezért nem tudunk koncentrálni, gyerekek. nem fosa. Nem áll! És még úgy is túléltük. Várjuk most nagy levegő, megint. Mondom! Ez csalás! Ez direkt ezt csinálják a szerkesztők. Ez olyan, mint egy légy, bassz. Hát ez nem igaz. Ezt nem lehet úgy végigvinni, ne veszél életed. Mondom! Ezt kérlek szépen próbáljátok ki. Ez rohadt jó játék. És illegális. Legális. Egymás után. Várjál, akkor amikor az első felszáll. Várj. Most. Nem tudod, baszki. Most én jövök. Ez nagyon buzi játék. Igen. Az. Nézd meg ezeket a demo leveleket. Minden van. És még párnát is. Ez túl egyszerű volt. De te most a demóra mentél? Igen, ott is megnézzük. Azt mi a tököm miatt? Ez a legjobb pingó hang. A demót még a öreganyám is kijátsza. Azt a centit! Ajá! Az kicentiszte. Nesze! Ugye? És feljött a szagra. Fingok a leveledre. Nem levél, te hülye, az ilyen repülő. Tudom, hogy szereted a iskolát, de ennyire. Megéppen megúsztam. Ez nem rohadt hangos az a játék? Milyen? Rohadt hangos. Nem. Az ügyi. Baszki, Peti! Mennyi van szeretetben?
Ott mindjárt. Itt, ha nem repülsz át, nem vagy a tanítványok. Akkor nem vagy a tanítványok. Tudod, nem kell az az élet. És akkor tudjátok, Peti akarta, hogy ebben játszunk. Én nem akartam, hogy ebben játszunk. Jó van, na, jó van. Ennyi lett volna mára, köszönjük meg szépen a videónkat. Csak. Sziasztok! Köszönjük szépen! Csak!